Sziasztok! Ebben a videóban a Carp Academy-nek a Deluxe rotpodját szeretném nektek bemutatni. Ez nagyon masszív rotpod, mindjárt meg is mutatom. Egy ilyen párnázott tokban található maga a rotpod. Méretéhez képest egyébként elég kicsi helyet foglal. Egy ilyen kis buborékfólia. Jó, tehát a rotpodnak a kereszttartói, azok itt a rotpodon belül aljánál mégis találhatóak ilyen kis foggantyúk, ebbe vannak beleakasztva. Innen szépen könnyedén kipattinthatóak, egyébként elég masszívan tartják a lábakat, így nem kell félni attól, hogy összeverődik, leverik a zománcot a rotpodnak a lábairól. A lábak szintén ilyen kis foggantyúval vannak ellátva, amik ugyanúgy nagyon jól tartják őket. Ezt is szépen egy könnyed mozdulattal ki lehet pattintani. Így. Tehát elég masszív. És nagyon praktikusak ezek a kis alsó foggantyúk. Jó, a kereszttartóknál szintén az aljánál találtak ilyen kis foggantyúk, úgy össze lehet hajtogatni, mint valami origamit. Mondjuk ez már azért kicsit masszívabban tart. No? És így kell összecsavorozni, ugyanezt el lehet játszani a másik oldalánál, illetve a előső kereszttartónál. Így néz ki. Jó, maga a rotpod egy elég könnyed mozdulattal kinyitható. Lábait kifeszítjük szépen. És elég masszívan áll, nem lehet kibillenteni. Elég jó súlya is van neki, 4,5-5 kg körül vált az súlya az egész rotpodnak. Jó, a rotpodnak a eleje az a láb, ahol 2 ilyen kinyitható kapos található, a dupla hosszabbítás véget. Ezt mindjárt meg is mutatom nektek. Szépen könnyedén belehelyezhető, kapocsal meghúzható. Nagyon jó stabilan tartja egyébként a kereszttartókat. Volt már régebben olyan rotpodom, ami nem volt elég masszív ilyen tekintetben. Aztán csúszkált benne a buszbár, a kereszttartó is. Jó, ezeket a kis gombokat meghúzzuk, aztán nem is fog már elmozdulni a rotpodnak a lába. Egy kicsit pepecselős mondjuk, ideig eltart, még betekerjük őket csumára, de ez a legnagyobb probléma. Jó, a buz, maga a rotpod középen még, rotpodnak a közepén még található egy toldás, amit könnyen ki tudunk húzni. Ugyanúgy ezeket a 2 kis gombnak az eltekerésével már vissza is állítható, illetve megszorítható, hogy ne mocorogjon a rotpod maga, így is elég masszívan áll. Jó, olyan vizen horgászunk, ahol szükségeltetik, vagy illetve a partnak a tulajdonságai miatt, negatív tulajdonságai miatt inkább, megemelhetjük a rotpodnak a lábait. Ugye említettem, ez az előső lába a rotpodnak, ez duplán kiúszható, tehát elég praktikus. Nyilván nem egy skypod, de szerintem bőven elég tud lenni arra is, hogy ezeket a gondokat, akadályokat, ha előttünk akár a vízbe található, talán valamilyen hínármező, vagy békalencse, tavirózsa, bármi, akkor ezzel a 2-es kiúszható lábbal könnyedén megoldhatjuk azt is, hogy ne akadjon bele a zsinórunk ezekbe.
Hát én ezt a rotpodot szoktam használni horgászataim során. Egyelőre még csak egyszer használtam egyébként, de teljesen meg vagyok vele elégedve. Nagyon jó kis masszív szerkezet. Tényleg nagyon jó aluvázas egyébként, tehát nincsen benne fém, viszont súlyra is, illetve méretre is elég masszív, tehát nagyon jól modifikálható a terepviszonyokhoz mértem, úgyhogy nagyon jó társad lehet a peca során. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor dobjatok egy lájkot, és hogyha szeretnétek követni a munkásságomat, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok!